kilégzésre, magas tartás, zárod a csuklót, belégzés, és kilégzés. Most csukd be a szemedet, és egyszerűen csak figyeld a légzésed. Csukd be a szemedet, engedd le a kezed, és most becsukott szemmel végezzük a gyakorlatot. Belégzésre emeled a kezed, oldalsó középtartás, kilégzésre magas tartás, összeérinted a csuklót, belégzésre lassan leengeded, megfordítod a kézfejet tenyérrel lefelé, lassan leengeded. Igyekezz minél lassabban mozogni. Még egyszer becsukott szemmel, belégzés, kilégzés, most a másik oldalon érinted össze a csuklót, belégzés, és kilégzés, nagyon lassan engedve. Maradj becsukott szemmel, és figyeld, hogy milyen érzés volt ez a mozgás. Nagyon szépen és fegyelmezetten dolgoztak, ennek nagyon örülök. Köszönöm. A következő gyakorlat az a naplégzés lesz. A naplégzés az annyiban különbözik ettől a gyakorlattól, hogy belégzésre emeljük mind a két kart magas tartásban. Itt történik orron keresztül egy belégzés, kilégzésre szépen lassan elkezdesz legugolni, és a kezed összekeresztezed magad előtt, megállsz lábújhegyen guggolva, és újabb belégzésre megint indítod, a fejed fölfele fordítod, mintha a napot néznéd. Majd kilégzésre szépen lassan megint vissza leguggolsz. Megint egy újabb belégzésre lassan emelkedsz föl, kezedet nyújtod, nyitod a kezed, nézed a napot, emeled a fejed, egy picit hátrahajolsz, és kilégzésre még egyszer leguggolsz. Pár másodpercig maradunk így leguggolva, ilyenkor hajtsd le a fejedet, olyan, minthogyha a napot nem szeretnéd ilyenkor látni. Most pedig ébred a nap, belégzésre fölegyenesedsz, és most fordítod a fejedet a nap felé. Ez a naplégzés, kilégzésre vissza, és mindenkor az orrodon keresztül történik a belégzés, mint ahogy most is elindítjuk, orron keresztül belégzés, és lassú kilégzésre vissza guggoló helyzetbe. Még egyszer fölállunk,